Köszöntöm nézőinket, önök a Háttér című műsort látják. A Dél-Dunántúli régió fejlesztésére rendelkezésre álló forrás az elmúlt két évben tízszerese volt a 2000. évinek, de háromszorosa volt még a 2006-os évinek is. Ennek köszönhetően ebben a két évben a több mint 100 milliárd forintnyi meghirdetett forrás több mint 90%-át sikerült támogató döntésekkel lefedni. A 250 nyertes pályázó több mint 130 milliárd forint értékű beruházást valósít meg 2010 végére. A következő percekben a mindezeket a folyamatokat koordináló és működtető Dél-Dunántúli Regionális Fejlesztési Tanács és közreműködő szervezete a fejlesztési ügynökség munkájával, eredményeivel és feladataival ismerkedünk. Szeretettel köszöntöm a stúdióban Felgő Ferenc urat, a Dél-Dunántúli Regionális Fejlesztési Tanács elnökét. Köszönöm, hogy eljött hozzánk, és Kocsi Lászlót, a tanács általános társelnökét. Önnek is köszönöm, hogy elfáradt hozzánk. Mivel ez a mostani beszélgetés szándékaink szerint egy beszélgetés sorozat első, ha tetszik, témafelvezető aktusa, kezdjük talán most általános kérdésekkel és néhány fogalom tisztázásával. A stratégiai célkitűzés ugye 2013-ig a Dél-Dunántúli régió leszakadásának megállítása, országos növekedési pályán tartása annak érdekében, és az önök által kiadott kiadványból idézek, hogy későbbiekben elindulhasson egy felzárkózási folyamat. Most 2013-ig még ugye van 4 év, és az ügynökség mögött is legalább 10 évnyi munka. Mennyire sikerült önök szerint ez a pályán tartása, a leszakadási folyamat fékezése? Hát én úgy gondolom, hogy a 2007-2013 év közötti fejlesztés, amely nem csak a leszakadó régiókra, hanem Magyarország 7 régiójára ugyanúgy igaz. Itt a leszakadó régiós Dél-Dunántúl mindent elkövetett annak érdekében, hogy olyan akciótervet fogalmazzon meg, amely akciótervben hangsúlyt kapjanak azok az elemek, amely elemekkel a felzárkóztatás végrehajtható. Nagyon fontos, hogy ezen felzárkóztatáshoz a leghátrányosabb helyzetű kistérségekből, 8 kistérség ebből a régióból ebbe a körbe került, és az ő pályázati lehetőségeik is előtérbe kerültek. Nagyon fontos az, hogy a felzárkóztatás számtalan más fejlesztési ponton keresztül a gazdaság élénkítéssel kezdődik. Tehát mindent el kell követni annak érdekében, és ebben nincsen különbség Pécs és a leghátrányosabb helyzetű régiók, kistérségek között sem, hogy mindenkinek a munkahely teremtés, a munkahely megtartás volt a célja már az induláskor is. Azóta ez még erőteljesebben jelentkezik, hiszen a gazdasági világválság következtében erre még nagyobb hangsúlyt kell helyeznünk. És én úgy gondolom, hogy az összes többi akciótervben meghirdetett program, hisz azért figyelembe kell vennünk, hogy ez a régió, ez a Balaton déli partját is magába foglalja. Tehát turisztikai jelentőséggel is bír, de nem csak a Balaton, nem csak a Villányi, nem csak a Siklósi, nem csak a Pécs és környéki Orfű, és sorolhatnám tovább azokat a természeti Dunadráva Nemzeti Park jelentős területeket, amelyek mindenképpen odafigyelést jelentenek, és ezekből jönnek a komplex turisztika, a szálláshely, és akkor még tovább mehetünk a szennyvíz, a csapadékvíz, az utak állapotán keresztül, és úgy gondolom, hogy a következő kérdésekben ki lehet majd bontani azokat, hogy milyen programot is csináltunk, de abból a számsorból is, amit ön megfogalmazott, jól érzékelhető, hogy időarányosan jól teljesítettünk. Az akciótervben, amint egy 205 milliárd forintos programból 2010 végéig szándékaink szerint 205 milliárdból 20 milliárd forint maradna 11-13-ra, az összes többi, ha nem is megvalósulna, de ez a 140 milliárd megvalósuló elképzelés, az összes többi pedig kiírás, szerződéskötés, illetve a kivitelezés stádiumába kerülne.
Én még mindig a fogalmak tisztázása mentén, ugye ez a stratégiai cél, tehát a leszakadási tendencia megállítása. De vannak ehhez kapcsolódó specifikus célok is, ahogy elnök úr is említette, a természet és épített környezet megóvása, és nagy hangsúllyal a versenyképes helyi gazdaság megteremtése, és természetesen a régión belül a társadalmi különbségek növekedésének a megállítása. Ezekben a részfeladatokban, ha fogalmazhatok így, hogy teljesít a tanács és az ügynökség? Hát először is azt gondolom, hogy abban a keretben kellene egy pillantást vetni arra, ami történt ezekben, vagy történik ezekben az években, ami körülveszi tulajdonképpen a régiót, és ezt a régiós fejlesztési tanácsot, meg az ő általa befolyásolható folyamatokat. Ugye mi beszélünk itt arról, hogy ha úgy lesz, ahogy szeretnénk, a számsorból is kiderült, akkor mondjuk 2010 végéig olyan 130 milliárdnyi fejlesztési forrás kerül befektetésre a térségbe, de például ennél egy talán lényegesebb tény az, hogy a hatos autópálya az a maga, most nem tudom, végül is majd az elszámolásból kérdezik, több száz milliárdos mondjuk így forrásigényével hogyan fog viszonyulni ahhoz, amit egyébként ilyen célokra apróbb projektekkel fel tudunk használni, de a keret az az, hogy ez a régió, ez ahhoz, hogy a leszakadását megállítsuk, vagy hogy a felzárkózás, hogy legyen esélyünk, először is a közlekedési összeköttetéseit kellett, hogy áttekintsük és megkísérjük rendbe tenni. Ebben kulcsfontosságú az a kérdés, hogy sikerül egy gyorsforgalmi úthálózattal az ország szívére és a fejlettebb gazdasági, mondjuk így központokra rákötni ezt a régiót, ez a hatosnak a kérdése. Ezt sikerült előrehoznunk, és úgy tűnik, hogy ez kézzelfogható közelségbe került. A másik, nyilván Pécsnek lényeges, mondjuk a reptér kérdése is, hogy hogyan tudja ezt bekapcsolni a maga fejlesztésére, de mindazok az összegek, amiről az elnök úr is beszélt, az egyéb nem egy számjegyű, hanem több, vagy még több számjegyű úthálózat fejlesztésére ugyanúgy hozzátartoznak ehhez a kérdéshez. A másik, hogy meghatározó az, hogy az alap adottságai a városnak hogyan fejlődhetnek. Ebben nyilván az első kérdés az, hogy a régió centrum, Pécs, a maga adottságait hogyan tudja kibontani, és ehhez milyen forrásokat tudunk mi ehhez számára, hát mondjuk így megszerezni, és hozzájutatni Pécset. Nyilván az LKF az egy alapvető kérdés. Nem úgy értem önmagában, mint fejlesztési, ingatlan, intézményfejlesztési ügyet, hanem olyat, mint ami egyáltalán a figyelem fókuszába az európai érdeklődésnek mondjuk a homlokterébe helyezi Pécset és ezzel a régiót is. Ugyanilyen kérdés, hogy mit tudunk kezdeni azokkal a lehetőségekkel, amik nem a mi általunk mondjuk így odaítélhető forrásokból, hanem egyéb nagyon lényeges EU-s forrásokból juthatnak Pécsre, vagy akár Kaposvárra a felsőoktatásba, az egyetemi képzés színvonalának a fejlesztésére, vagy akár az egészségügyi ellátás fejlesztésére. Na most ezek az összegek ugyancsak az európai fejlesztési források részét képezik, és ehhez képest, amiről mi beszélünk ebben az időszakban, akár az a 200 milliárdnyi összeg, az kell, hogy mondjam, országosan is egy olyan 18-20%-át teszi ki, amit a 7 régióban a régiós fejlesztési tanácsok szét tudnak pályázati úton osztani annak az összes forrásnak, ami egyébként az Európai Unióból hozzánk eljön. Nekünk az a felelősségünk, hogy azzal az összeggel, amiről itt elnök úr is beszélt, azzal az összeggel okosan gazdálkodjunk. Itt én egy kiegészítést tennék, mindösszesen még az, hogy a direkt, tehát közvetlenül a gazdaság fejlesztését célzó pályázati kiírásaink, és ezek az összegek, amik így hozzáférhetőek a különböző gazdasági szervezetek számára, ezeknek a célba juttatása szerintem az alapvető és legfontosabb feladatunk lesz a következő esztendőkben, amellett, hogy ezekkel a forrásokkal azt is kell szolgálnunk nyilván, hogy ami munkahely van, az megmaradjon, és ha lehet, akkor még ezeket szaporítsuk. Az a nagyon jelentős összeg, ami hát tényleg 10 milliárdos nagyságrend, ami a régiónak, akár a dél-balatoni térségnek, akár a elnök úr által említett, mondjuk így jó, attraktív turisztikai adottsággal rendelkező pécsi, harkányi, villányi, siklósi és egyéb szigetvári térségnek juthat idegenforgalom fejlesztésére, azok közvetlenül is természetesen hozhatnak létre munkahelyeket, hozzájárulnak a gazdaság növekedéséhez és fejlesztéséhez, de nem szeretném, ha azt gondolná bárki, hogy nem látnánk, vagy nem szeretnénk azt, hogy ipar, a klasszikus értelemben vett
gazdálkodó és a versenyszektor erős szereplőinek a megtelepülése és az ipar telepítése is elengedhetetlenül fontos ennek a régiónak.